No, kedves nézők, most pedig azt fogom bemutatni, hogy ezen a gyönyörű, kőszegi, meredek lejtőn már egyszer lementem, de hogyan menjünk le még egyszer? Ugye kibiztosítjuk magunkat oldalassan, ha a kezünkbe, vállunkon, hátukon táska van, ezt emígyen ledobjuk, az leírt, ezután pedig mi jövünk. Legugolunk. Ki jobbkezes, ki balkezes. Ki jobbkezes, annak a bal lábát kell előre dugnia. Nem szabad megfeszíteni, mert ebből baleset is lehet. Testsúlyunkat hátra helyezzük, és elindulunk lefelé. Következő módon, fokozatosan mindig. Ugye megyünk, seggünket nem rakjuk le, kezünket húzzuk magunk után és leértünk. Épségbe ezen a nagy lejtőn.